Na hát üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, ez egy Stilla Brainrotos videó lesz. Aki tudja a játékot, az mondja nyugodtan, nem zavarom. Szóval, ez a videó egy olyan videó lesz, hogy én mondok valamit, hogy amennyi lájkot kérek, és ha ti azt megteszitek, akkor eladom ezeket a brainrotokat. Szóval ezt a zombi tralalát 50 like, ha 50 like meg lesz ezen a videón, eladom. Ezt a pot hotspotot, ha 75 like meg lesz a videón, akkor eladom. Ha ezt a notebook és pencil ceruza füzet, hát ezt mennyit adjak rá? Legyen egy olyan 120 like. Ha 120 like meg lesz a videón, akkor eladom ezt. És ha végül 175 like lesz, akkor eladom Tung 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 Saurt. Úgyhogy légy színe legyen 175 like, mert nagyon jó volt megszerezni újra. Úgyhogy pá.